Hello girls and boys. Today we will learn about how to pronounce the Hungarian letter A. Then you can practice it with 163 words. I will pronounce them twice, one by one, and you can mimic me. In the end, we will look at and practice 7 sentences. 7 silly tongue twisters with the letter A. Every Hungarian knows the first one. How to pronounce the letter A? You need to understand that A is completely different sound from O. O, A, O, A. They may look similar, but you shouldn't let yourself get taken in by the looks. I already made a video of the letter A. You can find the link to that video in the description. I will also make a video where you can practice words that contain both O and A, and also minimal pairs like kar, kár, agy, ágy. As you can see, it's important to pronounce them correctly, otherwise you might use the wrong word. But first you have to master the letter A. How to create the A sound? Your tongue should be in a low position and to be flat. You should pull the corners of your mouth backwards. A, A. Like when you do an A, it's like O, but it's A. Let's get to it. Szavak A betűvel. Ár, ár. Ás, ás. Át, át. Ág, ág. Ágy, ágy. Ács, ács. Áll, áll. Ász, ász. Árt, árt. Ád, ád. Árny, árny. Ádám, Ádám. Árpád, Árpád. Ádáz, Ádáz. Ágál, Ágál. Állás, Állás. Árkád, Árkád. Ámbár, Ámbár. Áldás, áldás. Ásvány, ásvány. Ármány, ármány. Vár, vár. Hát, hát. Kár, kár. Láb, láb. Szál, szál. Száll, szál. Sár, sár. Sás, sás. Tár, tár. Bár, bár. Rág, rág. Rák, rák. Máj, máj. Vág, vág. Pár, pár. Már, már. Más, más. Ház, ház. Láz, láz. Máz, máz. Dán, dán. Bál, bál. Hál, hál. Tál, tál.
pál, pál, zsák, zsák, gyász, gyász, gáz, gáz, vám, vám, ráz, ráz, zár, zár, jár, jár, sál, sál, báty, báty, báb, báb, száz, száz, száj, száj, szám, szám, lány, lány, fáj, fáj, kád, kád, gyár, gyár, nyár, nyár, rács, rács, báj, báj, mák, mák, vác, vác, vál, vál, hány, hány, társ, társ, tánc, tánc, fájl, fájl, sárm, sárm, tárgy, tárgy, szárny, szárny, bánt, bánt, párt, párt, láng, láng, ránc, ránc, Svájc, Svájc, bárány, bárány, hálás, hálás, sátán, sátán, vállás, vállás, szállás, szállás, vágány, vágány, sámán, sámán, fácán, fácán, kádár, kádár, párás, párás, császár, császár, vásár, vásár, vásárlás, vásárlás, kántál, kántál, hátrál, hátrál, sárgás, sárgás, gyártás, gyártás, járvány, járvány, sárkány, sárkány, csákány, csákány, párkány, párkány, márvány, márvány, mártás, mártás, málnás, málnás, rántás, rántás, válság, válság, rá, rá, csá, csá, pá, pá, pápá, pápá, áru, áru, áfa, áfa,
Ábra, ábra. Álom, álom. Árok, árok. Átok, átok. Ásít, ásít. Ápoló, ápoló. Áruló, áruló. Árnyék, árnyék. Háló, háló. Báró, báró. Káró, káró. Váró, váró. Kávé, kávé. Bábú, bábú. Diák, diák. Fázik, fázik. Dávid, Dávid. Dánia, Dánia. Játék, játék. Virág, virág. Világ, világ. Rádió, rádió. Város, város. Hívás, hívás. Bármi, bármi. Bájos, bájos. Szárít, szárít. Szívás, szívás. Távcső, távcső. Tálaló, tálaló. Találó, találó. Bámul, bámul. Sármos, sármos. Zászló, zászló. Bogár, bogár. Pávián, pávián. Párduc, párduc. Kávézó, kávézó. Bárónő, bárónő. Távolság, távolság. Hálózsák, hálózsák. Hátizsák, hátizsák. Kárpátok, Kárpátok. Alá, alá. Hová, hová. Soká, soká. Hurrá, hurrá. Naná, naná. Hajrá, hajrá. Hoppá, hoppá. Mondatok A betűvel. Ádám bátyám pávát látván, száját tátván, pávává vált. Ádám bátyám pávát látván, száját tátván, pávává vált. Ádám bátyám pávát látván, száját tátván, pávává vált. Ági ágya ráfagy Ábrahám ágyára. Ági ágya ráfagy Ábrahám ágyára. Ági ágya ráfagy Ábrahám ágyára. Ádáz Árpád az Árkádnál állván fát szánt rágcsál. Ádáz Árpád az Árkádnál állván fát szánt rágcsál.
Áldáz Árpád az árkádnál állván fát szánt rágcsál. A dán császár Vácnál járt, ám bár a hálás lány az ágyán várta. A dán császár Vácnál járt, ám bár a hálás lány az ágyán várta. A dán császár Vácnál járt, ám bár a hálás lány az ágyán várta. A málnás mártás a sámán sárgás sáján van. A málnás mártás a sámán sárgás sáján van. A málnás mártás a sámán sárgás sáján van. A járvány árt a csákánygyártásnak. A járvány árt a csákánygyártásnak. A járvány árt a csákánygyártásnak. A sátán a szállásán kantál, a sárkány a ház párkányán zsákmányt rágcsál, a bárány a sárkány szárnyán hátrál, Pál a bábgyárnál átráz 100 párt, a kárász már a sárban vár, a kádár pedig a kádnál mászkál. A sátán a szálásán kántál, a sárkány a ház párkányán zsákmányt rágcsál. A bárány a sárkány szárnyán hátrál, Pál a bábgyárnál átráz 100 párt, a kárász már a sárban vár, a kádár pedig a kádnál mászkál. A sátán a szállásán kántál, a sárkány a ház párkányán zsákmányt rágcsál, a bárány a sárkány szárnyán hátrál, Pál a bábgyárnál átráz 100 párt, a kárász már a sárban vár, a kádár pedig a kádnál mászkál. Van a videóhoz leírat és szólista? Igen! Csatlakozz a fizetős Patreonomon a támogatóimhoz, és hozzáférsz. Remek! És mi van a következő videóban? Jó kérdés! Az A és A betű összehasonlítása. Olyan szavak, mint madár, állat. És minimál párok, mint rak, rák. És ne felejtsétek, a gyakorlás teszi a mestert.